7. évfolyamos projektünk címe Égető problémák, avagy a szén körforgásának megismerése, megértése interaktív eszközök segítségével. Hogy miért is választottuk a természettudományos projektet? A természettudományos műveltség nélkülözhetetlen ahhoz, hogy megértsük a modern társadalmakkal szembenéző környezeti, egészségügyi, gazdasági problémákat, ugyanakkor társadalmunk nagy mértékben rá van utalva az egyre összetettebb technológiai és természettudományos vívmányokra. Ezért is láttuk indokoltnak, hogy a fenti témával összehangolt tantárgyi koncentráció révén földrajz, biológia, informatika, technika és életvitel, fizika, kémia tantárgyak segítségével a tananyagokat integráltan, probléma alapú, tevékenység-központú új tanulásszervezési eljárások keretében, interaktív oktatóprogramok segítségével sajátítsák el diákjaink. Eközben további célként határoztuk meg a természettudományos érdeklődés felkeltését, fenntartását tanulóinkban, a lányokban is, a pályaválasztás elősegítését, ösztönzést tudományos pályák irányába. A projekt célja az volt, hogy a szénnek és vegyületeinek az élővilágban és az emberi környezetben betöltött szerepét ismerjék meg a 7. osztályos tanulók. A szén körforgásának szerepe a földbolygón különösen tekintettel arra, hogy az emberi tevékenység milyen hatással van erre a folyamatra. Fontos feladat, hogy a tantárgyak közötti átfedések jól láthatóvá váljanak. Pedagógiai célunk és követelményeink. A projekt célja, hogy fejlessze a természettudományos és technikai, valamint a digitális és idegen nyelvi kompetenciákat, segítse a hatékony és önálló tanulást, fejlessze a környezettudatos gondolkodást. Fontos szerepet játszik a szociális tanulásra, a másokért való felelősségvállalásra, önkéntességre és a médiatudatosságra való nevelés. Tanulási célok, követelmények. A projekt témájának központban tartásával annak láttatása tanulóinkkal, hogy a tantárgyak között átjárható területek találhatók. Diákjaink lássák, hogy a természeti fejlődés és a technológiai fejlődés, az emberi tevékenységek hatással vannak a környezetünkre. Diákjaink képesek legyenek csoportban dolgozni, a csoport feladatait arányosan felosztani, a csoporton belül vállalt feladatokat megoldani. Legyenek képesek folyamatokat átlátni, ok-okozati összefüggéseket felismerni, következtetéseket levonni. Tisztában legyenek a tudatos internet használatának fontosságával. A projekt során a tananyag célrendszerét kifejtő kérdések. Alapkérdés. Milyen szerepet tölt be a szén az élővilágban és az emberi környezetben? Projektszintű kérdés. Hogyan csökkenthető a szénlábnyom? Tartalmi kérdések. Hogyan jelenik meg a szén az élő szervezetekben? Milyen hatással vannak a szénvegyületek az élőlényekre? Mit lehetne tenni a globális felmelegedés és az ezzel járó éghajlatváltozás mértékének csökkentése érdekében? Hogyan jutott el a technikai fejlődés az emberi erővel működő eszközöktől a környezetkímélő alternatív energiaforrásokig a belső égésű motorokon át? Milyen alternatív elektromos energia előállítási módok ismertek? Hogyan lehet bemutatni egy prezentáció elkészítésével a szénlábnyom kialakulását és csökkentésének lehetőségét? Miután tantestületünk eldöntötte, hogy csatlakozik a digitális témahéthez, előkészítésként kiegészítő programot kerestünk. Választásunk a Safer Internet Magyarország oktatási anyagaira esett, így többek között a biztonságos és etikus internethasználat szabályaival interaktív előadás formájában ismerkedhettek meg a diákok, a szülők, a pedagógusok is. Ezzel egy időben az iskola honlapján tájékoztattak a szülőket a programban való részvételünkről. Következő lépésként tantestületünk úgy döntött, hogy intézményünk egyedi arculatához ökoiskola, tehetségpont, hagyományőrzés és infrastrukturális adottságainkhoz illeszkedő saját projekteket dolgozunk ki alsó és felső tagozaton egyaránt.
Már ekkor megfogalmazódott bennünk, hogy a projekteknek komplex, egységes szemléletet kell tükrözniük, nem csak formailag, hanem tartalmilag is. A kulcskifejezések, melyek mindhárom projektet áthatják, környezettudatosság, esélyegyenlőség, egyéni bánásmód, interaktivitás, együttműködés, digitális készségek fejlesztése, tantárgyi koncentráció. A tantestületünknek azon tagjai, akik szerepet vállaltak abban, hogy a projektet kidolgozzák, megvalósítják, kiválasztották a projekttémát és a bevonásra kerülő tanulócsoportokat, valamint az időkeretet és a bekapcsolódó tantárgyakat is meghatározták. A tervezés szakmai műhely munkában folyt tovább. A projektben résztvevő pedagógusok részletesen kidolgozták a projektterveket, azok teljes körű dokumentációit, differenciált feladatokkal, megoldó kulcsokkal, értékelő szempontsorokkal, tesztekkel, valamint a módszertani eljárásokat is, melyek közül kiemelnénk az együttműködésen alapuló kooperatív technikákat és a különleges bánásmódot igénylő tanulók differenciált foglalkoztatását. A projektek tervezésénél nem hagyhattuk figyelmen kívül intézményünk infokommunikációs eszközökkel való ellátottságát, ezért az élményszerű tanulás-tanítás folyamatának támogatására a hagyományos taneszközök használatát kombináltuk kreatív, digitális fejlesztőjátékokkal, internetkereső programokkal, valamint digitális oktatóprogramok használatával. Intézményünk jelenlegi IKT eszközökkel való ellátottsága már elavult, digitális tábláink közül egy volt használható, így iskolánk alapítványához, a Sulibliss Oktatási Alapítványhoz fordultunk segítségért. Anyagi támogatások révén gazdagodtunk egy interaktív táblával, mely a projekt megvalósítását segítette. Mindezek ellenére a párhuzamosan folyó, 2 osztállyal megvalósuló projekt IKT eszközökkel való ellátottsága, internet lefedettségünk kevésnek bizonyult, ezért kértük a szülők támogatását is tanulóink okostelefonjainak, tabletjeinek tanórai használatához. A tervezést követően, mivel a projekt témát mi pedagógusok javasoltuk, döntő lépés volt a ráhangolás időszaka, a tanulók érdeklődésének felkeltése, fenntartása. Az előkészítést változatos formában a kapcsolódó tantárgyak óráiba illesztettük. A motivációt beszélgetőkörrel, vitával, internetes portálok használatával, filmrészletek, prezik megtekintésével tartottuk fenn. Projektfal készítésével igyekeztünk a témát alaposan előkészíteni. Itt kaptak helyet az adatgyűjtéshez, internetes kutatáshoz kapcsolódó érdekes, figyelemfelhívó képek, könyvcímek, keresőszavak, valamint felhívások, értesítések, nyílt nap meghívója, a tevékenységek ütemezése, órarendi változások, tömbösített órák. Megvalósítás, tanulók közötti együttműködés színterei, osztályszinten. Egyéni, önálló munkavégzés mellett az együttműködést, az egymástól való tanulást segítő, főleg kooperatív technikákat részesítettük előnyben. Az önálló tanulói tevékenységek, feladatmegoldások lehetőséget nyújtottak az egyéni adottságok, érdeklődés érvényesülésére, differenciált egyéni fejlesztésre, fejlődésre, értékelésre. A kooperatív tanulásszervezés során az építő egymásra utaltság mellett az egyéni felelősség, egyéni részvétel, párhuzamos interakció valósult meg diákjaink között. A tanulók egymással együttműködtek évfolyam szinten is, konkrét, megosztható produktumok, a közösen elkészített és egymásnak bemutatott prezentációik, illetve a környezetszennyezés témakörben elkészített videófelvétel. A szervezési feladatokhoz tartozott a projektek időkereteihez illeszkedő órarendi változások elkészítése, tanórák tömbösítése, pedagógusok tanóráinak átcsoportosítása, tárgyi feltételek, termek biztosítása, szülők érdeklődők meghívása a témahét nyílt napjára, bemutatók megszervezése, folyamatos tájékoztatás intézményünk honlapján.
A projekt megvalósítása során előtérbe helyeztük a digitális tananyagok, taneszközök használatát az önálló ismeretszerzésben, megértésben, interaktivitás erősítésében, ellenőrzésben, valamint az értékelésben is. Eközben tudatosítottuk tanulóinkban az online információk befogadásának, feldolgozásának, továbbadásának kritikus és etikus módját, és igyekeztünk felkelteni érdeklődésüket az IKT eszközök alkalmazásában rejlő lehetőségekre, fejlesztettük digitális írástudásukat. Tantárgyi tartalmak segítségével megvalósított projekttevékenységek. Biológia. Hasonlítsuk össze, milyen kémiai elemek gyakoriak az élőlények és a földkéreg esetében. Miért nevezik az őserdőket a föld tüdejének? Hogyan keletkezett a kőolaj és a kőszén? Különböző nehézségű szövegértési feladatok, differenciált feladatok a Learning Apps és a Redmenta weboldalak segítségével, különböző feladatok megoldása kooperatív csoportban, képregényszerkesztés csoportokban, vásárlási szokásaink hatása a szociális környezetünkre. Földrajz. A szén, a kőolaj és a földgáz útja, keletkezés, kitermelés, szállítás, feldolgozás, felhasználás, a szén körforgása, az emberi tevékenységek hatása a szén körforgására, éghajlatváltozás. Az órák során használt IKT segédeszközök, Learning Apps weboldal, szófelhőkészítő, plusstools.net kvízjáték, Google Drive, Jigsaw Planet, online puzzle, YouTube, energiaklub.hu interaktív táblája, Mozaweb animációk. Informatika. A PowerPoint prezentáció készítő program segítségével bemutató szerkesztése a Szénlábnyom címmel a szén körforgásán keresztül csoportos munkában. Internetes keresés, letöltés ismerete, etikett, szerzői jog fogalma. A prezentáció elkészítése során a tanulók megismerjék az emberi civilizáció káros tevékenységeit, a szénlábnyom és az ökolábnyom közötti kapcsolatot. Elgondolkodjanak azon, hogy mit lehetne tenni az ökológiai egyensúly megtartása érdekében, és kialakuljon bennünk a manapság oly fontos környezettudatos gondolkodás. Technika és életvitel. A technikai fejlődés szakaszainak feldolgozása, a belső égésű motor megismerése, a légszennyezésre tekintettel csoportokban, nyomtatott és webes források bevonásával. Összefüggések keresése az emberiség fejlődése és a technikai újítások között. Munkavégzés alakulása az emberi erőtől a gépesítésig és a jelenkor problémáinak megoldásáig. Előre megadott kérdésekre keresett válaszok alapján gondolattérképek készítése, enciklopédia, tankönyvek, cikkek feldolgozásával. Információszerzés, bemutatás YouTube segítségével. A munkamegosztás technikájának fejlesztése, a lényegkiemelés gyakorlása. Az EU honlapján található Energiakaland programjának irányított feldolgozása 2 fős csoportokban. A csoportok munkái közötti összefüggés kidomborítása, a levegőszennyezés csökkentésének kiemelésével. Miket használtunk a projektek értékeléséhez? A projektmunka megkezdése előtt a tanulók megismerték a pedagógusok által elkészített értékelés szempontsorait, majd közösen elfogadták, szükség szerint módosították azokat. Használtunk projektfalat, folyamatábrát, szófelhőt, gondolattérképet, ellenőrző listát, feladatkártyát, szempontsort, értékelőtáblázatokat. Projektfal. A projekt haladásáról szóló értékelő információkat tartalmazza, nem csak a diákok, hanem a szülők, vendégek véleményével együtt. Folyamatábra. A folyamatábra készítésénél először a kezdő és a végállapotot rajzoltuk fel, honnan hová kívánunk eljutni a probléma megoldása érdekében, majd hogy ezek közben milyen részfeladatokat hajtottunk végre, majd elemeztük, hogy mikor kerültünk választás elé, mikor kellett döntést hozni a továbblépés módjáról. Szófelhő.
A szófelhővel látványosan szemléltettük, hogy az adott témával kapcsolatban milyen fogalmak merülhetnek fel, vagy milyen főbb szavakat, kifejezéseket tartalmaznak. Gondolattérképen jelenítettük meg a diákok közös tudását ebben a témában. Készítettünk gondolattérképet papíron, interaktív táblán, a téma bevezetésénél és a projektmunka befejezése során is, melyhez már a tanulók meglévő ismereteihez új ismeretek, kifejezések, képek társultak. Ellenőrző lista feladatkártyák. Ez az eszköz leginkább az önálló tanulást segíti. Az ellenőrző listát a csoportok, egyének a munka megkezdésekor kapták meg, a tevékenységek részfeladatait tartalmazzák. Szempontsor, értékelő táblázatok. Szempontokat tartalmaz, melyek szerepet kaptak az elkészült produktum értékelésében, valamint alkalmaztuk a tanulási folyamat értékelésében is. Tartalmazza az értékelés szempontjait, valamint az egyes szempontok mellett azt is, hogy azok milyen szinteken valósulhattak meg. Projektzárásként a hét programjai nyílt napot nem csak intézményünk honlapján, hanem népszerű videó megosztó oldalakon, YouTube, Facebook, valamint a Veresegyházi Városi Televízió híradójában is közzétettük. Alkalmazkodva diákjaink információfeldolgozás és ismeretelsajátítás folyamatában bekövetkezett változásaihoz, a digitális benszülöttek nyelvén és igényeik szerint igyekeztünk megfogalmazni és kifejezni azokat az ismereteket, információkat, amiket a digitális témahét kapcsán összefoglaló digitális bemutatóban is megmutatunk a honlapunkra látogatóknak. A bemutatót közösen készítettük diákjainkkal, mely videófelvételekkel, kép- és hanganyaggal mutatja be a projekthez kapcsolódó történéseket. Ezen az alkalmon a tanulók bemutatták azokat a produktumokat, amelyeket a téma feldolgozása során létrehoztak, mint például prezentációk, gondolattérképek, folyamatábra, szófelhő, üzenőfal, kislexikon, papíralapú és digitális tervrajzok, képregény, pálcika modell molekulákról. Terveink között szerepel, hogy mindezeket a település hivatalos lapjának, az Erdőkertesi Napló májusi számában is megjelentessük. Tanulóink különösen élvezték az akció videó készítését környezetszennyezés témakörében. A videó lényege a figyelemfelkeltés, a film selfie videókból álló mozaik, melyet feltettünk a YouTube-ra is. Továbbá mindenképpen a projekt eredményeként értékelhetjük a tantestületen belüli szakmai együttműködést, a kölcsönös hospitálást, a digitális pedagógia területéhez kapcsolódó tapasztalatok átadását, mely elősegíti pedagógusaink szemléletmódváltását. Tervezzük, hogy szakmai nap keretében jó gyakorlatként mutatjuk be tankerületünk intézményeinek a megvalósított projektet. Ugyanakkor legfontosabb hozadéka a megvalósult projektnek a tanulók digitális készségeinek fejlődése az élményszerű tanulás-tanítás folyamatában.